Megbízást kaptunk egy álom otthon megvalósítására hatalmas üvegfelületekkel. A nehézséget a üvegek súlya és a nyílászárók magas mérete okozta, de mi ezt a kihívást is sikeresen abszolváltuk. A részletekben vannak elrejtve a szép dolgok, mint például az üvegsarok, vagy a süllyesztett küszöb. Alsó szinten 3,30 méter magas minden nyílászáró, ami portálszerkezetéből van, statikai merevítéssel, mivel a széltehernek csak ezt tud ellenállni. Kivitelezések előtt 2 lépcsőházi függönyfal is, ami 3 emelet magas. Az üvegezés emberi erővel esélytelennek bizonyult, ezért itt is, mint ahogy elég sok esetben, pókdarú segítségét vettük igénybe, amellyel 16,5 méter magasságban 800 kilót tudunk beemelni. A nyílászárok sükórendszerből vannak, és textilárnyékolóval vannak ellátva.